Sziasztok! Most egy nagyon finom töltött káposztát fogunk közösen elkészíteni, amit mi árpagyöngyel szeretünk fogyasztani, tejföllel és chili szósszal, mi nagyon-nagyon szeretjük, és kenyérrel, egy vadkovászos kenyérrel szoktuk még enni, és ez nekünk egy nagy kedvenc ételünk. De akkor mutatom is, hogy készítem. Most mangalica húsból készítem, de nálunk legtöbbször ugye csak az van, mangalicahús, nyakas húst vettem ki, ezt fogom most ledarálni. Ez sokkal-sokkal finomabb, hogyha zsírosabb hússal csinálod, akkor azért szaftosabb ugye a töltelék is, és nem annyira száraz akkor, mint hogyha esetleg egy karaj vagy másmilyen húsival dolgoznál, de viszont én már csináltam úgy is, ami nagyon finom volt, hogy a darált hús mellé, akár itt betehetsz akár akkor karajt is, én beledaráltam a szalonnát, mert ugye nekem a gyerekeim nem mindig fogadják el a szalonnát, és ezt kijátszva, és ugye nagyon szeretik a tökéletes húskockákat, ami zsírmentes, minden, de hát a káposzta tudjuk, hogy úgy finom, hogyha azért van benne zsír, és az árpagyöngy is azért csak úgy jó benne, tényleg nem egy ilyen száraz gombócokat készítünk, tehát azt is nyugodtan próbáljátok ki, ha mondjuk karajból csináljátok, vagy nem annyira zsíros a húsotok, hogy beledaráljátok a füstölt szalonnát, mert isteni finom ízű lesz a gombócotok. Na, én most itt ledaráltam a nyakast, és én itt bele szoktam még darálni a darált húsiba a fokhagymát is. Így még legyen utána a húsim, hogy akkor szépen a darálóból minden fokhagyma kijöjjön. Itt beletettem egy jó marékkal, mert nagyon-nagyon szeretjük a fokhagymát. Mi ezért szeretjük, hogyha így érződik a fokhagymának az íze. Amikor a húst ledaráltátok, akkor utána jöhet a fűszerezés, és a fűszerezés után egy picit hagyhatjátok a húsit is állni, hogy a fűszerek jól átjárják a darált húsit. És mindjárt ide fogom készíteni a fűszereket. Fogunk hozzá használni borsót, köménymagot, só és a fokhagyma, és igazából én mást nem is szoktam beletenni, meg a piros paprikán kívül. Itt mutatom, hogy ez kb. Nem is tudom, hogy mennyi húsi lehetett, olyan 1,5 és 2 kiló között lehet a húsim, és ahhoz én most 2 evőkanál sót fogok tenni. Viszont, hogyha beledarálsz füstölt szalonnát, akkor azért a sóval vigyázz. És akkor teszek bele köményt, őrölt köményt, abból is egy 2 evőkanállal, és a borsból 1 evőkanállal teszek, és itt látjátok még azt a fűszerezés előtt, hogy én 2 tojást tettem bele, ez ugye itt van nálunk ez a tojás, ez itt az egy biotojás, és ugye már oda készítettem az árpa gyöngyöt is. Mi azzal szeretjük, de ha nem szeretitek, akkor készítheted rizssel, azzal is nagyon-nagyon finom, de próbáljátok ki árpagyöngyel is, mert isteni finom lesz vele a töltött káposztátok. Itt teszem bele a sót, ez erdélyi só, ugye magas ásványtartalommal, 2 evőkanállal tettem bele. Utána teszek bele egy ilyen jó, ez is egy jó evőkanál, köménymagot, őrölt köménymagot, akkor egy ilyen jó pupos evőkanál, fekete borsót teszek bele, és a legvégén jön a piros paprika, ami édes, őrölt piros paprikát fogok beletenni, ugye ez fogja nekünk megadni majd az a gyönyörű színt a káposztának. És akkor a legvégén egy fél csomag árpa gyöngyöt fogok beletenni,
és jól össze fogom gyurmázni ezt a darált húsit, és akkor mindenféleképp érdemes egy jó fél órát várni, hogy az ízek összeérjenek. A füstölt íz nagyon-nagyon finom a töltött káposztában, és ha mondjuk nem teszel bele így, amit mondtam, hogy szalonnát, füstölt mangalica szalonnát szoktam én beledarálni a töltelékbe, akkor tehetsz bele akár füstölt nyúját, vagy tehetsz bele akár szalonnabőrt, és az is annyira füstölt szalonnabőrt, annyira finom ízt fog neki adni, hogy olyan érdekesen, egy picit ilyen sejtelmesen fog érződni a töltött káposztában ez a füstölt íz, és mindenféleképp próbáljátok ki, mert nagyon finom, vagy pedig annyit tudtok még, hogy amikor a töltött káposztát ugye majd bele fogjuk tenni az edényben, akkor én mindenféleképp kiszoktam zsírozni a rozsdamentes acél edényemnek az alját, mert utána szoktam beletenni ugye az apró káposztát, és utána teszem rá a gombócokat. Itt azt is csinálhatjátok, hogy akár itt zsírjára sütitek a szalonnát, és utána ez a pici szalonna zsírba teszitek bele az apró káposztát, és utána kezditek el szépen a gombócokat szorosan ugye egymás mellé tenni, hogy azért meg is tudjon azért dagadni, de ha így egymás mellett vannak szorosan, akkor nem szoktak szétmenni a gombócok. Itt közben látjátok, hogy szépen gyurmázom össze a tölteléket, minél jobban dolgozzátok össze, és utána tényleg érdemes állni, hagyni, és akkor jól átjárja a húsinkat a fűszer. Én készítettem már savanyú káposztát, hát teljesen más, és sokkal-sokkal finomabb egy fermentálással elkészített savanyú káposzta, mint amit a boltban vásárolsz, de most ugye ez elfogyott, de ebből tanulva én legközelebb már sokkal-sokkal többet fogok ebből készíteni a savanyú káposztából, és utána így akkor bármikor, ha ezt kívánja a család, akkor csak kiveszem a fagyasztóból, és gyönyörűen lehet dolgozni vele. Itt láttátok, hogy a rozsdamentes edényem alját kizsíroztam, és ebbe fogom beletenni az apró káposztát. Én most 1 kiló apró káposztát vettem, és 1 kiló hasábot vettem, és ebből fogom most a töltött káposztát főzni, de amúgy tényleg nagyon finom volt így is, de teljesen más, és sokkal-sokkal finomabb, és ugye tudjuk, hogy egészségesebb is az, amit ugye mi készítünk a fermentálással, a savanyú káposztát. Itt látjátok, hogy szépen beletettem az aljára az apró káposztát. Ha nagyon savanyú és sós a káposztád, akkor nyugodtan picit folyóvízzel mosd át, nyomkod ki, és úgy tedd bele a káposztát az edény aljába, és ezután a savanyú káposzta levelekbe töltjük a tölteléket, és szépen egy sorban lefektetjük egymás mellé. Én így szoktam beletenni, én nem szoktam levágni azt a torzsát sem a káposztalevélnek, mert úgyis megpuhul, és nagyon szeretjük, és azt is megesszük, így be szoktam hajtani, és a két végét így bele szoktam így dugni a gombócba, és azzal zárom be, és hajtással lefelé tegyétek bele a káposztára, így egymás mellé szorosan, és nem fognak kinyílni a gombócok. Ha véletlen marad töltelék, és már nincsen káposztaleveled, akkor nyugodtan formázz egy kis gombócot, és tedd a tetejére, nem lesz vele semmi baj, nem fog szétmenni, mert ugye a tojás is összetartja a gombócokat. Ha viszont meg marad leveled, és kevesebb a tölteléked, akkor én szoktam olyat,
hogy hosszába összevágom, és ugyanúgy ráteszem, mint az apró káposztát a tetejére, és azzal zárom. És így látjátok, hogy szépen körbe pakolgatom az edénybe, így egymás mellé a töltelékeket. Hogyha tesztek bele füstölt nyúját, akkor azt itt érdemes így beletenni a töltelékek közé, viszont akkor tényleg vigyázzatok a sóval, mert ugye az is sós, vagy akár bőrdarabot, azt is így bele tudjátok tenni így a töltelékek közé. Nekem inkább a gyerekek a tölteléket szeretik, ezért is látjátok, hogy kevesebb lehet az apró káposztám, csak épp az edény aljára tettem egy kicsit, és majd a gombócok zárásaként ugye lesz egy kicsi, de nem szoktam sok apró káposztát beletenni. Viszont fontos még, hogy jó edényben dolgozz, mert akkor nem ragad le ugye ez az egész, a káposztát sem, és szépen tudnak puhulni majd a gombócok is, meg főni a káposzták. Nem mindegy, hogy miben főzünk, egy jó edény csak nem olyan fontos, mint maga az étel, és soha nem hagy cserben. Úgyhogy én nagyon-nagyon szeretem ezt az edényt, és töltött káposztát csak ilyenben szoktam így elkészíteni. Látjátok, hogy egész jól kiszámoltam, mert épp, hogy majdnem pont annyi lett a töltelékem, mint a káposztalevelem. Igaz, hogy csak egy pici maradt már az utolsó gombócra, de nem lesz vele semmi gond, nem fog kinyílni. A tetejét vékonyan, apró káposztával zárom, így szépen eloszlatom rajta, és összességében így el is készült a káposztánk. Már felöntöm majd ugye vízzel, és annyi vízzel öntsd fel, hogy ellepje a káposztát, mert ugye az árpagyöngyöknek is meg kell puhulni, tehát itt figyeljétek, mert én egy jó 3 óra hosszáig főztem most ezt a káposztát, de hogyha azt látjátok, hogy az árpagyöngy már elszívta a vizet, akkor mindenféleképp egy picit rázátok meg az edényt, és tegyetek még hozzá vizet. Én nem szoktam berántani a káposztát, tényleg kevesebb lével szoktam felönteni, de a rántás nálam az elmarad, mi nem szeretjük berántva. Amikor puhulnak a káposzták, olyan 1,5-2 óra után annyit szoktam csinálni, hogy a gombócokat lenyomkodom, hogy amelyek egy picikét ugye följebb van, azok is ebben a jó piros szaftos lében egy picikét úgy átjárja minden káposztát, és mondom, takaréklángon, letakarva, főzzétek egy 3 óra hosszát, és isteni finom lesz. Itt látjátok, hogy rántás nélkül is milyen gyönyörű színe van. Én nem szeretem berántani, ezért is szoktam kevesebbet vizet tenni, hogy épp hogy ellepje, és utána, hogyha látom, hogy szükséges még, akkor pótlom a vizet, kicsit megrázogatom a káposztát, nem keverjük, és egy 3 óra főzési idő után isteni finom lesz, és puhák is lesznek a káposztalevelek, úgyhogy próbáljatok ki, jó étvágyat hozzá!